Menjünk oda, és akkor onnan Nem tudom. Nem járulok hozzá a videó, nem járulok hozzá. Írásos engedés. Nyilvános engedés. Jó napot. Szervusz. Mielőtt átérnék arra, hogy Mihály vagyok, itt vagyok ebben a házba. Mielőtt rátérnék a hivatalos oldaloknak, szeretném megkérdezni, hogy ki örülne egy ilyen betonplacnak a háza előtt, a kapujától 2,5 méterre egy buszmegálló büfének, vagy minek, tudom, minek mondják ezt a... Kóburának. Kóburának. Ki örülne ennek például, és a fejétől 2,5 méterre vagy 3 méterre ott beszélgetnek, óvégatnak, buszmegálló lesz, ahogy kilépek, belesek fegyel egy buszmegálló bódéba. Szóval csodálatos elgondolás. Úgyhogy engem meg se kérdeztek, annyit sem voltak hajlandókodni. És ki az, aki ezt eltalált, ide jön a buszmegállóba, azt üdvözlöm. De nem járdát csináltak nekik? Azt mondták nekem, hogy kaptam egy között tanulmányi papírt, ami engem abszolút nem érdekel, mert fenyegetésnek vettem, megmondom őszintén, ugyanis az volt benne, hogy már mindenki megengedte a portásnyitőtől kezdve a telefonostól, a villanyszerelőtől, a csatornázásig, mindenki megengedte. Eddig még a Soma Dihát senki meg nem szólította, mint embert nem nézték, nem tájékoztatták semmiről, majd egy markolóba rezekálták az egész kertemet gyönyörűen. A 7500 forintos megvásárolt fá, mondta a Balócséba főket, és azt, hogy előírt, hogy azt vegyek, mert csak a szabad venni, mert az van a sorba. Én azt megvettem, azt egy elegáns módon adtam, most kitérték, gondolom szemételepre elvitték, a drága nemesi rózsát kiszedték, hát azért meg inni károm. Az elkölcsi kár meg az, hogy a fejemtől itt fog dübörögni egy buszmegálló. Nem tudom a menetrendet még mindig, hogy hogy lesz. Hajnalban már hőbörögnek itt beszélgetnek, pisilnek a buszmegálló mellé, vagy este későig, vagy hogy. Tehát megdükálni egy kicsit értem. Akkor ha megengedi, akkor... Ez a saját hibámat, többé rátérhetünk. A megengedi, tisztelettel köszöntöm a megjelenteket, és nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttek. És hát, mint ahogy azt úgy gondolom az értesítésből is, és a képviselőtestület hívés alkalmával, ugye személyesen, mint elmondtam, abból érzékeltek, hogy egy bejárást tervezünk. Most a helyzetnek a részleteiről azért 3 mondatot előzetesen ad mondjak, és aztán utána a tervünk az, hogy végigmegyünk, mindenki az adott helyen, akár itt vagy az adott helyen elmondja a részrevételét, amit bent a polgármesteri hivatalban kibővített városfejlesztési bizottságon is keresztül megbeszélünk, és igazából a végső döntés a képviselőtestületnek a dolga. A kialakult helyzet, ami miatt végül is összejöttünk, az az, hogy az egyik nem ebben a ciklusban, az előző 2006-tól 2010-ig terjedő ciklusban a képviselőtestület úgy döntött, hogy a városközpont rekonstrukció keretében az Ady Endre utcát és a Petőfi utcát átépíti, egyirányúsítással, szűkítéssel, forgalom lassítással jár az egyik. Ennek folyamányaképpen, miután az délről éjszakra van, valamilyen módon és valahol a forgalmat északról délre is el kell vezetni. Alternatívák vizsgálatakor, ha végignézzük józanul, nagyon nagy lehetőségek és alternatívák nincsenek, de nyilván el fogják mondani, kinek mi az ötlete és javaslata, hogy elsősorban a mentő, illetve a helyi közlekedési, a helyi járatú autóbusz hogyan vezethető el úgy a kórháztól a városnak a központjáig, hogy közlekedhető legyen. Egyrészt a buszjárat egy racionális pályán, racionális útvonalon menjen, másrészt az utasoknak is, meg az itt lakóknak is valamilyen kompromisszum árán a legjobb megoldás legyen. Tehát ez a dolognak az egyik része, és igazából ez a sürgős része. Ugyanis az Ady Endre utcának az átépítésére a város megnyerte a pályázatot. Ott több százmillió forint, a polgármester pontosan megmondja, hogy hány százmillió forint támogatási összeggel valósul meg az, amelynek a műszaki tartalma kötött, tehát annak a megváltoztatása az nem, vagy csak nagyon bonyolultan lehetséges. Tehát azt jelenti, hogyha ezt az alternatív északról délre való forgalmat nem tudjuk megoldani,
magyarul ragaszkodunk továbbra is a Rady Endre utca kétirányú forgalmához, akkor ezzel együtt a projektet kell feladni. Tehát ez a rövid távú dolog. Most amit a képviselőtestület most a közelmúltban, ha jól emlékszem, április ülésén tárgyalt, az magának az utcának a hosszabb távú fejlesztési elképzelése. Ugyanis az, ami most történik, hogy az autóbusz erre jön, a mentő erre jön, északról délre, az, mint mondtam, azonnali döntést igénylő dolog. A másik, hogy az utcát átépítjük vagy nem, korszerűsítjük vagy nem, a kapubejárókat, az útburkolatot alakítjuk, módosítjuk vagy nem, az utcán a növényzetet, a fákat, a virágokat, a bokrokat cseréljük vagy nem, az egy másik döntés, ugyanis ennek csak egy koncepcióját tárgyalta most a testület, körülbelül hozzávetőlegesen 4-500 millió forintot igényelne ennek az utcának az olyan módon való átépítése, hogy az mondjuk, ha hasonlóságot akarok tenni, akkor mondjuk egy Kisbálint utca utcaképhez, vagy mondjuk a fő utcának az utcaképéhez hasonlítsék, nevezetesen, hogy rendes szegéllyel ellátott út van, hogy vannak kiépített parkolóhelyek, hogy egy viszonylag egységes fasor van, hogy a közművek azok nem össze-vissza vannak, hanem ha légvezeték, akkor egy esztétikus egységes, ha pedig földbe van, akkor földbe van. Ez egy másik döntés, ez nem sürgős. Ez csak annyiban sürgős, hogyha kompromisszumra és konszenzusra tudunk jutni, akkor a következő Európai Uniós pályázati ciklusba vagy ciklusra a város készül erre, kidolgozza ehhez kapcsolódó terveket, hogy amikor megnyílik egy pályázati lehetőség, akkor be tudja adni. Ha úgy döntünk, mert annyira nem akarja akár az itt lakó lakóközösség, akár a képviselő testület, akkor lekerül a napirendről, nem lesz a Tóth József utcának az átépítése, átalakítása, ahogy tetszettek írni a levélben, olyan lesz, mint most, mert nekünk jó. Ez egy másik dolog. Tehát én azt kérem, amikor itt szépen végigmegyünk és beszélünk a dolgokról, hogy válasszuk a dolgot ketté. Van az úgynevezett azonnali kérdések kérdése, vagy perce, vagy órája. Ez a mostani ügy, hogy akkor hogy oldjuk meg az autóbuszforgalom, a mentőforgalom, egyáltalán a részekről délre irányuló forgalom. A másik, hogy akarjuk-e azt, hogy a Tóth József utca egy más utca arculatot kapjon, rendezettségével. Aztán a mentőkkel beszéltem, a mentők egyáltalán nem... A mentők nem szabad behozni, mert ők eddig is itt jártak a mentők. És ez, ha valaki hozzámert szólni, akkor azt mondom, hogy egy bugris. A mentő hagy menjen itt. Minél kevesebb. Többfelé járt a mentő. Itt is jár mindig. Járjon is, menjen is, ha kell. Ezt a két dolgot azért mondom, hogy válaszoljuk karakterisztikusan ketté, mert az egyik az a mai napok problematikája, a másik pedig az jövőnek a kérdése. Hogy kérdezzek már valamit, mert hogy a meghívó levélben azt írtátok elnök úr, hogy a Tóth József utca egyirányosítása. Tehát akkor a Tóth József utca lesz egyirányosítva az Arany János utcától, vagy ez az utca is egyirányosítva lesz? A Tóth József utca az Arany János utcától a Sima Ferenc utcáig. Idáig. Hát a Sima Ferenc utca is akkor a szigetig. Hát a Sima Ferenc utcán, ugyanis egy utcának két neve van, ez is egy érdekes dolog. Most egy pillanat, mert ugye én... Eddig a csomópontig. Hogy humorizáljak, én kerestem a Fürdő Tóth József utcai bejáratát, ilyen nincs. Mert ez a Sima Ferenc utca már hosszabb. 28 számos. Igen, ide találtam. Tehát én azt szeretném kérdezni, hogy a Fürdő kanyartól a Kossuth körforgalomig egyirányosítva lesz. Nem. Mint mondtam, az Arany János utcától idáig. Hát idáig? Semmi. Akkor a... Akkor ott... Gyakorlatilag az Arany János utcától a bíróságig az út szélessége olyan, hogy a kétirányú forgalomnak megfelelően elég helyet biztosít. Onnantól az Arany János utcától idáig az útnak a szélessége több helyütt olyan,
hogy még az egyirányú forgalomnak is nehezen ad lehetőséget, a két irányút meg tudjuk, hát járjuk. Hát személykocsival igen, de tudjuk, busz, hát busz, járjuk, ne, vagy busz vagyunk ide. Na most most lehet, hogy én nagyon öreg vagyok, tehát a Arany János utcá fog visszafordulni? Nem lehet jobbra. Arany Jánosból jobbra nem fordulhatsz. Arany János utcából nem lehet jobbra fordulni. Nem lehet. Nem lehet. Normális utca, az Arany János, azt kell tönkretenni. Ott csak balra fordulhatsz. Hát nézzék, következőt még hadd mondjam el. Én azt, az a tisztában vagyok, mert én itt lapték föl, tehát nekem is problémáim lennének. Mindig azt szoktam mondani, hogy egy városfejlesztési, városrendezési, bármilyen kicsi vagy nagy döntés, változtatás, ez mindig problémákat okoz. Hogyha így közelítjük a dolgot, és elnézést, senkit nem akarok bántani. A mögöttünk lévő fürdő nem épült volna ide föl, mert itt valakinek akkor annó az érdekeit nyilvánvalóan sértette. A gimnázium nem épülhetett volna ott föl, mert ott valakinek nyilvánvalóan az érdekét sértette. A Városháza, a Református templom, és sorolhatnám azokat a közintézményeket, amelyek az évtizedek, évszázadok során, mondjuk legyünk két évszázadot, épültek, ott valakinek, valahol, valakinek a telkén, annak a helyén, vagy mellette úgy épült, hogy megváltoztatta a korábban meglévő viszonyt, zavarta, mert oda elkezdtek járni. Elnök úr, szülők. Nem ért volna ez meg egy, mondjuk egy februárban megtartott lakossági fórumon. Hogy értsük, hogy mit akartok? Világos, na most... Ha én kiállakom, azt mondom, nem, és mondjuk megállítom az egyirányú forgalmat, én hozz csukom majd azt. Hát úgy, ahogy eddig, eddig tetszett kiállni, meg ahogy eddig tetszett szörülni. De hát akkor egyirányú, akkor nem is állt. Ugyanolyan nehézséget okoz az egyirányú forgalomnak, mint most a két irányú. Mert én kiálltam erre, bár kikövettem. Ki tetszik állni az egy irányba, az egy irány felé? Megálltam a forgalomban. Hát nem kell megállni. Amarra kell elindulni. El fog tudni ön mellett ugyanúgy menni egy másik autó, mint hogy most is elmegy, amikor a két irányú tartja. Most még arról, hogy azt csak még egy mondat, és utána. A rendkedvéért hadd mondjam, hogy azt tetszenek írni, hogy májusban értesültek róla. Mint mondtam a bevezetőmben, 2006-os 10-es ciklus képviselőtestülete döntötte el a városfejlesztésnek ezt a koncepcióját, ami összefüggés van a Tóth Erzsébet utcával. Több soron, több alkalommal, több fórum meg volt hirdetve az egész tervnek az ismertetésére, a véleményezésére, észrevételezésére. Voltak formális összejövetelek, megbeszélések, fönn volt az interneten, a képviselőtestület több soron tárgyalta. Tehát azt mondjuk, akkor se volt ilyen mondom, bejárás, hogy, semmi, meg ilyen lakossági azt értem, fórum. De azt mondani, hogy májusban szereztek róla tudomást, azt lehet, hogy májusban szereztek róla tudomást, de hogy a képviselő testület közreadta ezt a szándékot, az biztos, hogy ez közreadta körülbelül 5 vagy 6 évvel ezelőtt először. Meg lehet nincs róla, papírom nincs róla. Most kaptam májusban egy papírt szakhatóság engedélyekkel. Én azt szeretném, hogy most már szóhoz jutva elmondani, hogy nagyon-nagyon szép, amit a képviselő úr itt körvonalazott most nekünk, a 200 éves, meg nem tudom hány éves gimnáziumokról és egyebekről, de ez nem erről szól. Andázom mesélni. Ez nem erről szól. Ez, hogy most itt pótlólag gyorsan megtartják nekünk, ez pusztán azért van, mert észrevették, hogy van némi nemű ellenállás, hiszen akkor mégis megkérdezés nélkül és egyebek nélkül már kikerültek ide ezek a, hát nem is tudom, placok, meg le lett furva oda a fatövére a karó az ifjúsági háznál. Gondolom sok-sok millióba került ez, nagy befektetés. Gyakorlatilag itt arról van szó, tisztelt uraim és hölgyeim, hogy a saját magántulajdonunkat védjük, az fog összedőlni, itt lehet akármilyen szép plac és utca, itt normális talajvizsgálat nem történt, vízátmosások, homokfutások vannak, azért süllyed a szalvaház már a vákum szívásos csatornázás miatt, és reped most két únyit az ide terelt forgalom miatt, és reped a önkormányzati ingatlan is, pedig én
én óvom, és mindenki sorba reped, tudjuk, és az idősek sírnak, nem jönnek ide, hova menjenek panaszkodni. Arra nem lehet építeni, hogy ó, gyorsan lenyomjuk a torkukon, már itt a busz megálló, és akkor úgyis elfogadják a készlényeket. Ez egy nagyon-nagyon csúnya politika. Nem hívtak oda bennünket sehova. Április 18-án elmentünk arra a bizonyos pályázati ismertetőre, és egyetlen egy szó nem hangzott el arról, hogy a Tóth József utcával mit terveznek. És az Ady Endre utcáról annyit, hogy nekünk nagyon jó az Ady Endre utca úgy, ahogy van, viszont azt a bizonyos forgalmat, ami Csongrádról itt helyköziként jár, azt nyugodtan régen ki lehetett volna már Csongrádi útra terelni, és helyi járattal megoldani azt, aki az az öt ember, aki hetente ide a fürdőbe el akar jönni. Tehát azért az emberekről legyen már itt szó, nem hogy milyen szép lesz az utca, hát gyönyörű kockakövek, meg sikátor az egész. Mi élni szeretnénk a házainkba, és nem azt, hogy ránk dőljön. Nekem korlátozták, azt mondták, nem építhetek parkolót oda az iskola elé, mert nem jók a paraméterek. Most 50 parkolót lehet építeni az utcába. De nem is tán sokat, rengeteg parkoló, mindenki nincs itt annyi autója. És akkor azt mondták, ha én itt fel akarok újítani, akkor tartsam be az előírásokat és a védett házakat. A védett ház szép külső traktusa, az működik, de belül összedől. Itt arról van szó, uraim és hölgyeim, hogy megnövekszik a forgalom, és a házak nem bírják. És ez az életünk vagyona, és a füstöknek nem akarom, hogy a kis tanítványaimot 15-en táncolnak egyszerre, és nem tudnak ablakot nyitni, mert bejön a gázolajfüst, ami rákkeltő. Nem akarunk több rákos gyereket se. Ez az egész beruházás, akárkinek volt az ötlete is, nem az polgárokért történt, és nem értünk történt, valami másokból. 30 éves restanciát kéne behozni. Ott a Petőfi, ott a kórház, ott a Kosta iskola, összedől már. Egy csomó olyan dolog van, az a Kurcahíd rémes, amit meg kéne csinálni. Gólyaházat kéne a fiataloknak építeni, hogy ne csak a cigány kapjon lakást már, bocsánat. És nem ellenük beszélek. Nem ezzel kéne tölteni az időt, hogy félmilliárdokat tönkretenni a mi megszokott utcánkat. Igénytelenek vagyunk, parasztok vagyunk, vidékiek vagyunk, tegünk ez jó. 500 millióban nem is csinálják meg, kizárdognak tartom. És nem is ez belőle semmi. Kizárdognak. Igen, arra azt mondták a rendőrök, hogy tábla ki van rakva, hogy 30 km kívül iskola előtt, hogy nézze meg, hogy hogy megy. Nem állok összére a farsa, 30 ezerre. Ha itt lakna, és a saját élete munkája is tulajdona lenne benne, és a saját unokáját akarná az utcán sétáltatni. A képviselő ugye, hogy ez Szentesnek az első utcája volt. És ezek az épületek, ezeknek nincs alapja. Itt lovaskocsival közlekedtek. És akkor most megostattam belejönni a szalvaházba, aki kíváncsi, eddig senki nem volt soha semmire kíváncsi. Jöjjenek be és nézzék meg, hogy már kidől a hátsó fala. És megvettem horriblis pénzért, hogy fejlesztem az iskolát a gyerekeknek, és ott próbálnak a kis drágáim, de aztán nem lesz hol, mert össze fog dőlni. A Tóth József utca 22 óta hátulja már 7 helyen áll be a repedbe. Most reped belőle. Megvették ott a cigányok, azok meg a tartóoszlopokat kidöntötték, mert nem, hát itt az önkormányzat ad nekik mindent, amit csak létezik, minden lehetőséget. Úgy jöttek be, hogy szóval se álltuk velük. És romboltak, meg kell nézni, cigánykótit csináltak a Tóth József. Mi szeretnénk együttműködni, és nagyon sok mindent megértünk. És ha valaki úgy ismer engem, hogy a város meg egyéb esztétikai szépülések ellen tettem valaha, és az most szóljon. Mert mindig azon dolgoztam, én gyönyörű szép ingatlant szerettem volna csinálni az önkormányzatiból, megszavazta nekem a testület, és polgármester a saját hatáskörbe visszavonatta. Kérem szépen, akkor miről beszélünk? 3 millió forinton ment el tervekre, a szívem a lelkem is. Én azt szeretném kérni, hogy maradjunk a tárgynál. Azért ez a tárgynál. Hozzátartozik. Hozzátartozik, de... Ez az életünk, István. Vagy képviselő úr, válaszunk egyértelműen ketté a dolgot. Mondtam a hosszabb távú fejlesztésnek az ügyét. Azzal ráérünk, és akár nem is történhet. Így van, majd azok fejlesztik, akik akkor élnek. Ahogy nekik jó lesz. A projekt ez hány éves lenne különben, mire átadást megkerülne, amikor már valóban a légvezeték vagy le földön áll, mivel kábel. Ha hozzáfognak, az fél év alatt megvan. Az egész utca. Az nem baj. A zöldek, a fák is ebben minden. Fél év alatt nem ekkora munkát. 500 millió forint, az annyira kevés volt. A levélbe kiadtuk a statikai felméréseket. Mindenféleképpen ezt kérjük szóval. Legyen mihez viszonyítani.
a talajvizsgálatot, a környezetvizsgálatot, mindent, ami itt nem történt meg. Arról vannak jegyzőkönyvek, nincs semmi. Nem történt meg. Nekem azt mondták az itt méricskélő mérnökök, hogy nyugodjak meg, nincsenek meg a paraméterei az egyirányosításnak. Ez tavaly ősszel vagy tavasszal volt, nem tudom. Szombaton délután méricskéltek itt, pont a szalvaház előtt megálltam, és megkérdeztem, hogy mi árad van. Mondták, hogy egyirányosítás az méricskélnek. Na mondom, az hiányzik nekünk. Azt mondja, hogy legyet nyugodt, mert nincsenek meg a paraméterek. Azóta meglettek. Kétirányúnak megvan? Szerintem a kétirányúnak szélesebb kell, egyirányúnak rövidebb, de mindegy. Tehát mit mondtam? Beszélhetünk ott akkor a sürgősségi előtti utcáról is például, ott milyen feltételek vannak meg. És a parkolót hogy tudták ott kialakítani olyan keskeny úthoz, és nekem ide az iskola elé nem engedtek két darab parkolót sem. Fölajánlották, hogy váltsam ki a 8 parkolót a központba, darabja 1 millió forintért. Köszönöm szépen. Igazán gyerekbarát ajánlat volt. Most hát akkor, hogyha lehet, még egyszer kérem, hogy térjünk vissza a témához. Válasszuk ketté a dolgot. Ez egy folyamat. Gyerünk bejáratra. Nézzük meg a lakásokat. Azt szeretném megkérdezni, szigorúan a forgalomszabályozáshoz. Vagy arra irányulna a kérdésem, hogy milyen buszjáratok közlekedtetése volna a tervbe, csak minden. Helyi, vagy helyi közé is. Minden. Erre vonatkozóan egy alternatív megoldás lehetséges. Az egyik az, hogy csak a helyközi járatok közlekednek az, itt ezen a vonalon, az azt jelenti, hogy naponta 10 járat, tehát a helyi járatok. Helyi járatok. Helyi járatok, ez naponta 10, és most már ezek a kisméretű minibuszok lesznek. A másik, ennek a tartalma az, hogy és hozzátartozó az, hogy a helyköziek is itt mennek, tehát ez az egyik verzió, hogy minden autóbusz itt megy. A másik az, hogy itt csak a helyi járatok mennek, ezek a kis minibuszok, a helyközi járatok pedig az Arany János utcától, utcán lemennek a Klauzál utcára, és ott mennek vissza a buszmegállóba. Tehát a Klauzál utcát veszik igénybe, Klauzál utca, és a Jövendő utca, a Horváth Mely utca, és ott kanyarodnak be a buszmegállóba. Bocsánat. Jó összefüstölt. Bocsánat, de ha már itt tartunk, akkor... Mondom, van egy adottság, amit meg sokan lehet változtatni a képviselő testületnek, azt mondja, hogy nem hajtja végre az Adiendő utca átépítését, marad minden a régiben, a 800 millió forint körüli támogatás visszaadja, és minden ott jár, ahol eddig járt. Meg a Rákóczi. Ha nem jár ott, ahol eddig jár, akkor utat kell találni északról délfele, két tengely van, az egyik az értem, de úgy gondolom fontos tisztázni, hogy milyen forgalom nagysága lehet számítani. Tehát az egyik verzió van 10 darab helyi járat minibusszal. Egy is sok. És ezt a Rákóczi út nem vehetné át ezt a forgalmat? Átvehetné, csak akkor az nem ezt a városrészt szolgálja ki, hanem... Senki nem számít. Rögtön hozzászólik a helyi. És itt van egy buszmegálló 100 méter elején. Forgalomszámlát csináltam. Itt van megint ezt egy buszmegálló. Rosszabb, mint Pest már akkor. Minden sarkon megáll. Tehát én azt mondom, hogy célzatos volt a kérdés, mert én azt gondolom, hogy ha csak helyi járatokról van szó, akkor az kevésbé lehet problematikus a kiállítás. A helyi között viszont azt gondolom, hogy fölösleges, két indokon fölösleges, meg teljesen észszerűen el lehet terelni, mert akkor könyörgöm, miért van a Csongrádi út. Igen. Meg a Rákóczi út. A Rákóczi, hogy a helyközi járatok miért járnak erre, arra hadd mondjak egy másikat, hogy amikor majd az autóbusz közlekedésnek az ügyét tárgyalja a testület, akkor azok fognak reklamálni, akiknek az eddigi szolgáltatása meg fog szűnni vagy csökkenni fog, ugyanis jelenleg a helyi autóbusz tömegközlekedés úgy van megoldva, hogy a helyi járatok viszik a utasokat, és azokon az útvonalakon, ahol helyközék is járnak, ott a helyköziekre, egyes járatokra helyi járatú díjjal fel lehet szállni. És a házaink díját kifizetik. Ha és amennyiben ezeket azt mondjuk, hogy nem erre járnak, akkor nyilván nem fogják felszállni. Joga van a képviselőtestületnek ezt mondani? Természetesen. Akkor azt gondolom, hogy akit érint, annak meg joga van reklamálni, és fog nyilván majd, de hát... Itt a megoldás, úgy gondolom. Ez egy lehetőség, ez kérdéstelen. Lehet, hogy az nem népszerű, amit mondok. Tulajdonképpen majdnem egyirányú volt már ez a szakasz. Nem is egy-két év. Most itt oda-vissza járt. Két ember behajtani tilos táblák voltak itt is, a Fürdés, meg az Arany Ázsa utcán is. Tehát tudjuk, hogy mi a legszűkebb keresztmetszete. Nem titok, ahol pont én lakom, az az egyik pontja, de nem ez a fontos.
hanem szűk. Nehogy nem, hát mindenkinek az a fontos. Mindenki látja, hogy szűk. Ne legyünk már ilyen szerények. Tehát ezt feloldani, vagy bővítéssel lehet, nem gondolom, hogy szívesen menné bárki, hogy elbontanák a házát. Hát, akkor közelebb kerül a forgalom. Igen, tehát a másik megoldás, azt mondom, hogy nem ördögtől való az egyenáru. Szabadon beáramlik a Pista szobádba. Örülök, hogy elhangzik, mert az a véleményem nekem, és az a két irányú forgalom, de alkalmatlan legyen. Hogy hogyan? Például úgy, hogy a helyközi nehéz járműveket, azokat ne engedjük már föl rá. Még a buszmigáció úgy csináltak, hogy a teleben van. Kiderült, van rá módunk. Tehát megszabhatja a város, hogy hol járjon. A másik, hogy akkor következetesen kell egyirányú utcát létesíteni, elnézést kérek a kerékpárosoktól, de szerintem ők vannak életveszélyben, ha beengedi őket a forgalom szervező az egyirányú utcába. Kerékpárút is lesz, tehát lesz megengedi, de lesz kerékpárút. Minden lesz, itt csak hátra. Egyelőre csak arról beszélünk, hogy hogy lehet. Terben rajta van. Terben ott van rajta. Még hogy a táblák is, hogy egyenesen, hogy jobbra balra lett fagyolódni, minden meg. Nekem megvan a régi busztúből is. Ez se így épült meg. Tervezőnek adjuk át a szót. Ez sem így épült meg, ahogy megvan tervezve. A busz megálló házam előtt. Nem is kell, hogy épüljön. Ide jönnek minden szó nélkül, hogy markolódnak eltöket azért. A dolog, mintha nem is létezik. Mégis csak érdemes a végig gondolni, hogy hát akkor nem, ő szerintük végig nem. Az egy irányú. Hát sétáljunk végig és nézzük meg. Hát ennyinek végig kívül is ebbednek a mentők az biztos, hogy az egyéneses ellen vannak, az biztos. Most annak, hogy végig egyirányosítva legyen, annak az mond ellent, hogy az ifjúsági háznak a megközelítése az ifjúsági ház előtti szakasz egyirányosításával olyan bonyolultá válhat, hogy mondjuk aki Csongrád felől jön, és az ifjúsági ház akar menni, akkor be kell menni a főtérre. De a főér az, hogy ott olyan széles az út, az aluljárásból. Amit nem tudunk, meg nem is akarunk félig levont és félig újjáépíteni, ott csak ilyen eszközök vannak, azt gondolom. Persze. Ha nem most, akkor 20 év múlva fog meg. Ez a kérdés. Most akarjuk, hogy később. Ki fogja készíteni az élet, vagy nem fogja, mert akkor már nem lesz személygépjármű forgalom. Mi most kérjük a házasztokat, a további. Szeretném megkérdezni, hogy... Ennyit. Szeretném megkérdezni... Nem mindegy, hogy hogyan. És itt a hogyan, és szerintem itt mindannyian a hogyannal szemben vannak itt. Majd mindenkinek fenntartás. De nem is biztos, hogy egyforma a véleményük a jelenlévőknek a hogyan biztos, van. De ezt meg lehet tárgyalni. Bocsánat, hogy van véleményünk. Nem akarok bántani senkit, de inkább akkor is hallgatok és átadom a szót. Tehát én is tudok pikét megjegyzéseket tenni, de nem kellene. Jó, tehát, van jogom hozzá. Kellene... Persze, csak nem viszi a dolgot előre. Én egy pár dolgot elmondtam. A pikét megjegyzés nem viszi előre, csak a javaslat. Amit a László Feri elmondott. A kisbányi iskolában a gyerekeket hogy viszik el? Igen. Ott két irányú lesz. Megjön a busz, megjön a mentő, az így eltrepül rajta. Megállnak a gyerekek, beszállnak és dolgok. Ki lehet próbálni? Ki lehet próbálni? Egy ember se ül a busz. Azt kérdezem, hogy most ahogy van, az jól van? Az most nem jól van. Most jól van. Ez jól van, hogy mind nagyobb forgalom rátereljenek erre a szűk utcára, meg rossz utcára. Nem kell. Nézzék, ha eddig volt két irányú forgalom. Ezt elfogadjuk. De alig volt forgalom, mert az Agenda utca volt is. Alig volt forgalom. Rámennek az Agenda, mert kényelmesen. Az Agenda utca, tehát az Arany János utcáról, az Adi Endre utcáról, az Arany János utcáig nem fog átjönni a forgalom. Miért jön nála? Nem ennek a van. Ez a legjobb megoldás. Az építész tervező szeretne egy pár gondolatot elmondani, illetve a közlekedés tervező már az eddig felmerült kételyeket, illetve kérdéseket is figyelembe véve, meg amik esetleg nem merültek fel a tekintetbe is, hogy jelen, mint mondtam, nagyon fontosnak tartom, hogy válasszunk ketté a prompt azonnali és a hosszabb távú fejlesztési kérdés, mert mondtam, a hosszabb távú abszolút nem sürgős, így van. Lehet rajta még sokáig tárgyalni, persze, konzultálni, csak már nem ti fogtok, el is lehet vetni.
közlekedést le kell szomorázni. Hagymatosan bevestein Miklós urat, aki a közlekedést tervezett. Tisztelettel köszöntöm Önöket. A két tervet készítettünk, az egyik a 20 megállóknak az engedélyezés és kiviteli terve, a másik pedig a Tóth József Simon tanulmányterve volt. Tehát nagyon lényeges a két terv műfaja, hogy az egyik egy engedélyezési terv volt, a másik egy tanulmányterv volt. Na most a engedélyezési terv a buszmegállókra vonatkozólag, az onnan lett az önkormányzat kötelessége megcsináltatni, hogy az Ady Endre út átépítésének a tervére a megyei közlekedési felügyelőség előírta, hogy az ott megszűnő déli irányú út, autóbusz útvonalhoz tartozó két megállót valahol el kell helyezni. Erre vonatkozólag kaptam a megbízást, ami nek a többszöri helyszíni bejárás és egyeztetés után találtuk meg a megvalósult, most már megvalósult helyét. És meg visszacsinálják. Meg visszacsinálják. Hallgassuk már végig a turat. Tehát az, hogy miért oda került az autóbusz megálló, hát hogyha körülnéznek, itten megnézik, hogy milyen a terepviszony, rézsű, növényzet, stb. Tűzcsapok, mindenfélét, amit próbáltunk figyelembe venni. Az a hely tűnt a legalkalmasabbnak, nyilván a kocsi behajtók, tehát egymástól való távolsága, tehát sok mindent kellett figyelembe venni, és az a hely tűnt a legalkalmasabbnak. Na most önnek teljesen igaza van, hogyha önt megkérdeztük volna, tiltakozott volna, kerítés van, de nyilván, nem ha megkérdezzük a szomszédot, az is tiltak, hogy ön mondta, akár senki nem örülne annak, a ház előtt busz megálló lenne, ennek teljesen igaza van, sőt, senki indorító. Nem örülne, ha más elé tettük volna, akkor most más háborodnak. De itt nincs lakóingatlan, uram, itt nincs lakóingatlan, ha már tervezett. Itt nem van, ebben az utcában. Ja, az én fejem meg hagy, két és fél méter a fejemtől áll meg a busz. Itt a szintkülönbség az olyan, hogy ilyen oldal esés. Van markoló, láttam, hogy volt markoló, és ki markolták. Akkor támfalat kell oda beépíteni, aztán majd leesik. Ja, hát az nem az én gondom. Bocsánat. Nézzel, vannak műszaki paraméterek, mint elmondtam, minden meg az oldali. Az oldalesése, hosszesése. Építettük mi már völgyhidat is, az se volt gond. Igen, de hatoson meg műszakilag az a helyszín, mint a legalkalmasabb. Ja, persze, igen. Az én megkedésem nélkül. Hát természetesen. Feletenni a számot. Hát nem arra, hurrá. De ez közterület. Egyértelmű. Ez a legkönnyebb. Ez a legkönnyebb. Ez a legkönnyebb. A mögöttes lakók is, hogyha... De nincs lakóingatlan mögöttem, nem a fejétől megy, a lakóingatlan hátul van 150 méterre, a kurcaparton. Itt nyugodtan lesz. Itt nyugodtan. Én nem azt vizsgáltam, hogy mögöttem kilakik, vagy ki nem lakik. Hanem az, hogy ki nem lakik. Ja, az, jó hogy, hely. Az, hogy az a busz megálló műszakilag megépíthető-e. Én meg ott hallgassam a hapacsolást, meg az óvégatást, meg a hajléktalan. De most mondtam, hogy itt senki nem jár a busszal, úgy se száll föl senki. Hát akkor nem kell busz megálló. Akkor nem kell busz. Akkor miért kell tökéletlen a kertemet, mert miért kell kiásni a fájmat. Igen. Amit én nekem kell kapva tartani, mert különben meg bűtságonak. Ja, kurva érdekes. Hát nekem vannak mondom, kötelességeim, kötelességeim vannak, jogaim meg nincsenek. Hát akkor meg jogom van hallgatni, meg birkának lenni. Ez a helyzet, hogy a jelentősen többi a hivatlan tulajdonosnak kell tartani. Az a legjobb. Ja, igen. Úgyhogy ennyit a busz megállóról. A tanulmánytervvel kapcsolatban pedig annyit, az egy tanulmányterv, tehát a műfaját kell figyelembe venni, arra véleményeket, tehát mondani, hogy a képviselő is mondta, az alapját képezheti egy továbbtervezésnek és egy pályázásnak esetleg a megvalósítás érdekében, majd a következő... Nem is terv szerint épült meg, nekem meg küldtek egy papírt, hogy járdaépítési engedély. Ez nem a terv szerint van megépítve, itt van a terv a kezemben. Egy busz öbölt akartak, hogy bejön a járdáig egész a busz, és a járdáról szállnak föl, itt van a terv, megmutatom. Hát amit én csináltam, az nem erről szól. Hát én nem tudom, de bemutatom nagyon szívesen, ha gondolja. Szépen, de nem ment be a járdáig a busz. Hát most nem. De ott lesznek a lakók, kilépek az ajtóm, ott lesz egy buszbódé, vagy minek mondják, ez egy busz megálló. A buszváró, ami ott abba fogok bele, igen, abba fogok bele. Tessék, itt van a terv, egy buszabő van intézve, itt van. Innen már is régen bevágva,
buszmegállóhely, és most ez most meg lett hagyva. Csak ő nem a buszmegálló tervét tartja a kezében, hanem a tanulmánytervet. Akkor mi van, letem fönt ez? Akkor tegyék fel a tervet. Ez a tanulmánytervnek a része, amikor az egész utca át lesz építve. Akkor még lesz újra még ez a kövésegetve. Hát akkor ez át lesz építve. Akkor megint. Hát akkor kapkodunk szépen. Hát ez a tanulmánytervből lett ez a A tanulmányterv, tehát ugye nem győzött meg vele. Hát nézze, a tanulmányterv arról szól, hogy a Arany János utcától az Ady Endre utcáig. Akkor ne tegyük fel internetre, hogy ez lesz a következő koncepció. És egyébként a eredeti megbízásban ugye megvizsgáltuk a Fosok utcától. Meg ahhoz a legkézenfekvő, hát kurva. A bizottsági ülésen, március-április tájékán volt egy bizottsági ülés, amikor a bizottság úgy határozott, hogy csak az Arany Jánostól kérik egy irányosítani, tehát irányban, tehát az Arany Jánosig kérik egyirányosítani a Sima Ferenc Tóth József utcát, és az Arany János... Ön ezzel a tervi lakóingatlanomat körülbelül hány százaléka értékelte alá most? Mennyi a mínusz ebben a nagy-nagy jó gazdasági élet? A ingatlan piacban. Nagyon nekem akar esni látni. Nem. De ön ide jött, megnézte a legalkalmasabb helyet, le van szarva mindenki, itt lesz a busz megálló. Tőlem, hogy akárhova tennék, mondjuk nem ilyen heves gesztusokkal, de nyilván más is ellen kell. Nézzem, most más nem ilyen. Könyörgöm, hát a fejemtől 2,5 méterre fog a busz kikorogni és indulni. Füstilajosnak a volt háza előtt lévő autóbusz megállónak biztos nem tapsik volt annak idején a füst. Nem tudok ablakot nyitni, nem tudok aludni. Ez miért bántam? Nem én hoztam föl. 30-20 azért ez a képviselőkbe bíz, azért választottuk meg őket, hogy védjék az érdekeinket. Itt fog megállni, nyikorog, indul, nyikorog. Itt buszforgalom meg minden legyen. Lesz. Itt kapacsolnak, beszélgetnek. Ez nem a mi érdekünk, ez valaki más. Itt fog... Hát kívánom magának, hogy legyen ez. Vagy a 424-et ott menj. Nem baj, nem lesz megálltok, ott menjen el a utcába. Amiket felsoroltam, azokat kéne venni. Azon kéne gondoskodni. Attól jobb lenne az életünk talán. A kórház utca az élet veszélyt. A ház már megvan repedve, nem számít. És amit kapcsolat is, akkor átépítve az utca. Változatlanul. Csodálatos. Akkor mit repedve? Nem fogom én oszti utcától valamit, mert benne van. Ha már megrepett a ház, akkor valami nem kell olyan mit mondani, aminek és nem akarnak csatornát sem. Én védem a saját ingatlan. Hogy nem akartunk, itt van, itt van alattunk. Na de most, hogy akkor emiatt megrepett a háza. Tóth József 22. Jó. Szerintem nagyjából azt kell mondjam, hogy mindenki elmondta, de hogyha van még, akkor nyugodtan mondják el, hogy szerintem sétáljunk végig. Igen. Egy tisztességes lakossági fórumot kellett volna csinálni. Előtte. Nem előtte, februárban mondjuk. Tavaly februárban. Amikor ezek a tervek realizálódtak. Nagy teremben összehívtátok, hogy ott fórumban, én is elmentem, ott valakik elmondtak, mit tudom én milyen dolgokat, amikor én hozzászóltam az utcához, ehhez az utcához, akkor azt mondták, hogy az most nem tény. Tehát... 18-án is ezt most mondták. Szabad egy olyan megjegyzést tegyek, hogy van ennek a körzetnek egy képviselője. Szóval nincs. Az éppen nincs itt. Most, ha ő nem szavazta ezt meg, akkor azért kellett volna neki fórumot összehívni. Ha még szavazta meg, pláne kellett volna, hogy megnyerje itt az itt lakókat. Legalább tájékoztasson. Egy megjegyzés itt a talajügyhöz. Ez a talaj úgy van összehordva, hogy lejt a kurcára. És minden víz arra folyik a kurcára, a talajon belül is. Tehát az, hogy megrepednek itt házak hátul, ilyen kis, az azért van, mert a vízfolyások úgy vannak, a talajrétegek úgy vannak, hogy lefolyik. Na de a víz az ugye dolgozik közben. Tehát arra azért figyelemmel kéne lenni, hogy ez az útest mit pirel és mit nyom. Így van, ha erre ráteszik ezt a terhelést, akkor a kurcába kötődik. Mert itt láttuk, hogy most, amikor a hídépítés miatt ide került minden egy darabig, hát az mit nyomott?
Tehát ez két hónap. Most ezt én válaszoltam, azt mondom, hogy nem ekkor kellett volna, mert itt dúlnak az indulatok, mert késő van. Mielőtt mégis rossz megálló, azelőtt kellett volna lejönni, hogy beszéljünk. Önnek a lakások is köszönöm. Halál lesz, akkor mi lesz? Tudja, hogy a Kordi előmegy a szamán. Fordítva kellene. Úgy tűnik, hogy a nehéz forgalmat nem volna szabad semmiképpen megengedni. A nehéz forgalommal kapcsolatban annyit kell mondani, hogy mindenhova ki van téve, 3,5 tonnára nagyobb összterhelésű gépjárműre behajtani tilos. Ez ki van rakva a városnak minden részére. Valahol 7,5 tonna, valahol 3,5 tonna. Buszra nem vonatkozik? Ez nem vonatkozik adott esetben a tömegközlekedés, adott esetben katalaz vagy katasztrófa elállítása, hulladékállítása, tehát vannak kivételek nyilván, azokat, de nyilván azokat azt hiszem, hogy ebben egyetértünk, senki sem gondolt, hogy ezeket kizárjuk, mert ide kell jönni a kommunális járműknek, be kell járni, tűzoltóirányok egyebeknek be kell járni, tehát ez biztos. Az autóbuszoknál pedig, mint mondtam... Számít az is, hogy milyen sebességgel. Ugye az egyik évvel elmegy a másikig, és ugyanabban a tempó határa tovább. Ez a 30 km-es táblát ki fogják tenni, valaki be fogja tartani, valaki nem fogja betartani. Nyilvánvaló. Most ezen a részen itt most egyéb iránt a 30 km-nél nagyobb sebességgel lehet közlekedni kamikázi módjára, sokan teszik is, de reálisan igazából nem alkalmas a gyakorlat. De most mindig lesznek különböző emberek, különböző félék, főutcára is ki van téve, máshol is ki van téve a 30, és elmennek simán 50-nel minden tovább nélkül. És minden sarkon nem állhat egy rendőr, mert annyi rendőr nincsen. Nem minden esetben az a megoldás, hogy legalább csak arra ingerni az illető hatóságot. Ez hogy lesz rögzítve? Hát egyrészt a leírt levél az rendelkezésünkre áll, és ha bemegyünk és tovább megyünk az itt elhangzott fő véleményeket. Gondolom mindenkinek dolga van, mert mi nem fizetett időszakonban csináljuk ezt, tehát nekünk nem ez a dolgunk. Hogy igen, hangfelvétel nem készült a jelen év, tehát nem készült hang. Hát tudósítóként sajtó készített, de akkor kérhetjük azt, hogy amit írásban beadtunk, azt vegyék valahol. Jegyzőkönyvhez lesz csatolva természetesen. De Lajos készített hangfelvétel. Nem, hát részben. Sajtó. Tehát a el lehet kérni. De úgy gondolom, hogy együtt kell dolgozni a sajtóval, és akkor hát a könnyebb lesz minden. Teljesen nyilvánvaló az, amit az itteni lakók képviselnek. De nagy az újságban, hogy röviden összetudom foglalni. Ne legyen egyirányú, legyen forgalomkorlátozás, legyen súlykorlátozás. Ennyi. Busz megállót kár volt betenni mondjuk én részemre. A busz ne itt közlekedjen bárhol, ahol akar. Nem bárhol, ahol akar. Hát olyanok elhangzottak, hogy a Rákóczi utcán menjen, meg a Rákóczin. A Rákóczi utcai autóbuszforgalom, ami egyéb iránt van, mint mondjam, ezt a részt, ennek a résznek a kiszolgálását nyilván nem fogja tenni. Nincs igény, készült felmérés. Hát itt lent egy busz megálló, akik járnak, azok... Lent egy busz megálló, 100 méterre visszáll. És miért kell ez akkor, mikor 100 méterre lejjebb van egy busz megálló? Igen, egyébként. Azt az igényt ott kielégítem. Önmagam nem ismétlem meg. Doksítósas régen szemben. Lehet megszüntetni. Az imitáltatott a képviselő, hogy a Tüsti ház előtt. Ha ezt szüntetjük meg, akkor azok fognak reklamálni, ha azt szüntetjük. Ott már régóta ott van a busz megállva. Mit mondta Tüsti, nem reklamálni? De nem itt a... Szerintem maga a kormányzat, mert a kormányzat azon közelett. Rögtön 100 méterre vissza balról. Kartosház, Feszeház környékén van egy busz megállva. Igen, a kórháznál van egy másik is. De nem ez a kulcskérdés. A kulcskérdés az, hogy ebben az utcában legyen forgalom, és az egyirányú legyen, vagy kétirányú. A személyes véleményem az, hogy az utca már ma is alkalmatlan a kétirányú forgalomra. Személykocsikkal nem. Azzal is. Azzal is. Azzal is. Elfértünk. Meg lehet csinálni. Célforgalom jön csak benne. Azzal is. Elfértünk. Személykocsival elférünk. Könnyed élni. A másik kérdés... A busz mellett már nem. Szemben a busz, akkor már nem férünk el valóban. Meg amikor jön a kukás autó, meg amikor jön egy olyan, aki... Jön egy olyan jármű, aki nem foglalkozik a többiekkel. Van olyan, aki úgy parkol le, most is jelenleg a sövény mellé, hogy kiszáll a sövény oldalról.
és úgy áll az autójával, hogy arról is van. Most én nem vagyok rendőr, ez nem az én dolgom. Nekem teljesen más problémáim vannak. Igen. Tudom, tudok róla. 150 métert nem tud megtenni egy ember, hogy eljön a fürdőbe. Innen is messzire meg a fürdőbe, innen is kerülni kell neki, mert ez se a bejáró. Igen, ez se a bejáró. Tényleg itt házak így repedeznek, stb. És elkezdik berelni a önkormányzatot a lakók. Lesz annyi pénze az önkormányzatok, hogy ez kifizesse, mert itt ha összeállít a feltársasága az utca is itt... Hagyd ne válaszoljak. Nem csak mondod, hogy lenne rá, meg kéne vizsgálni, hogy van erre pénz, mert itt ha vannak ilyen repedések, olyan műszaki problémákat vett föl. Megmutatom a szalvát. Én elhiszem, hogy azt föl kell újítani, vagy valaki... Szóval, hogy hogy tud ezt a város kompenzálni? Jogász, nagyon jól tudod, hogyha az utcánál lezárják a forgalmat teljesen. Akkor... Jó, de kimutatják az okozati összefüggést, érted, hogy most a közlekedés miatt repednek az ingatlanok, mert mennek tönkre. Azért repednek, a két hónap alatt. Én vagyok az, akinek reped. Hátul, elől, mindenhol reped. Hát, hogy nem, ezt is vizsgálunk. Jó. Javaslom, hogy menjünk végig. Egyébként is végig sétálunk. Jó. Polgármester hivatalon találkozunk. Mi az, aki megnézi a... Nagyon szépen köszönöm azoknak, akik eljöttek, és ne vegyék, hogy mondjam, rossz néven az én kérdéseimet és a véleményemet. Ugyanannyira ellene és ugyanannyira mellette vagyok, két okból. Az egyik, mint mondtam, ez egy olyan helyzet ennek a képviselő testületnek, amely az előző testület döntéséből adódóan megoldandó feladat. Valamilyen megoldást kell rá találni, mert az autóbusz közlekedést és a mentőközlekedést meg kell oldani. A képviselőtestület szerintem nem fogja azt a döntést hozni, hogy az Ady Endre utcát nem fogja felújítani. Következésképpen valamilyen döntésre kell majd jutnia a Tóth József utca forgalma, az autóbusz közlekedés ügyében. És az, hogy önök eljöttek és elmondták a véleményüket, kritikai észrevételem a képviselő társaimnak, hogy nagyon kevesen voltak jelen. Úgyhogy nem fogják majd tudni kellőképpen mérlegelni a dolgokat, de remélem, hogy akik itt voltak, azok kellő súllyal fogják az itt elhangzottakat ott képviselni, és a lehető legjobb döntést hozni a sok rossz döntés között. Na most ígérték, hogy megnézik ezeket a meglátásokat. Senki nem kíváncsi rá, hogy ebbe az utcában milyen lakások vannak? Mert ott miért is ez a megtörténés? Nem, a gyereket a jövőnkét iskolába, az viccelában. Tehát nincs eltérő érdek.